A Sportaréna hétfői adásában az MLS operatív vezérkara Kisteleki István elnök, Bicskei Bertalan az utánpótlás nevelés programigazgatója, Bozsik Péter szövetségi kapitány és segítője, Détári Lajos lesz a vendég. Majd Andrew Vajna filmrendező és Gyarmati Dezső olimpiai bajnok csúcs találkozójának lehetnek tanulni nézőink, a téma Vajna 56-os filmje. Műsorunk végén pedig érdekes riportösszeállításokat láthatnak azok, akik velünk tartanak. Sportaréna ma 20 órakor. Anya átaludta a kapitalizmus feltartóztathatatlan győzelmét. A berlini fal leomlott. A Trabant, a szocializmus és Erich Honecker végleg a múlté. Minden, amiben hitt, pár hónap alatt eltűnt, csak úgy. Van, aki nem örül a rendszerváltásnak. Úgy döntött, hogy az NDK élt, él és örökké élni fog. Megható film egy fiúról, aki beteg édesanyja kedvéért visszaforgatja az időkerekét. Sprévádu Borka. Te hol élsz egyáltalán? Mi már a nyugathoz tartozunk, és neked most kell mokka fix kávé és 2 felsőt. Goodbye Lenin. Ma este 9 óra 55 perckor a Duna Televízióban. És mi ezért 40 évig gürisztünk. Ne is mondjátok, a tévébalettet is meg akarják szüntetni. Az évszázad mérkőzése a vasfüggöny mögött. Ki ez a különös figura, aki a jövőbe lát? Nagy nap ez a mai barátom. Megszületik az évszázad győzelme, és megszületek én. Talán próféta, vagy csak egy megszállott futóbolond? Figyeljük a szepesét, mert az első perc végén hoppás gólt lövünk. Egy biztos, tutira tudja, mikor lövik a gólokat. Bocsánat, nem tudják, elkezdődött már a második félidő. 6-3. Tímár Péter filmje keddeste 8 órakor a Duna Televízió 1956 Utak, keresztutak sorozatában. Ez provokáció. Hajrá, magyarok! Hajrá, magyarok! Hajrá, magyarok! Hajrá, magyarok! Hajrá, magyarok! Gyönyörű, magával ragadó és zseniális előadó művész. Iva Bittová a kortárs csehmuzsika páratlan tehetsége. A filmből egy különleges zenei világot és egy páratlan művész portréját ismerhetjük meg. Média Wave 2006. Iva Bittová. Cseh dokumentumfilm. Szerda este 10 óra 20 perckor a Duna Televízióban. Jó estét kívánok! Néhány téma a fél 10-kor kezdődő híradóból. A Tisza alsó szakaszán továbbra is lassú az apadás. Csongrád megyében a Dóczi-gát szakaszon tegnap éjjel keletkezett töltés-csúszást mára sikerült megállítani. Romániában a lakosság továbbra is tömegesen menekül az árvíz elől. Az ország délkeleti térségében a Duna áttörte a védőgátakat. Politikai rendezvények május 1-én. Az MSZP a Városligetben, a Fidesz a Budai Várban tartotta rendezvényét. Incidensek Prágában csak a rohamrendőrök és páncélkocsik akadályozták meg, hogy súlyosabb összecsapásokba torkoljon a baloldali és a jobboldali szélsőségesek felvonulása és tüntetése. A részletekkel a késő esti híradóban várom Önöket, viszontlátásra! Jó estét, honfitársaim! Röviddel ezelőtt azt a parancsot adtam a fegyveres erőknek, hogy támadjanak meg 4 katonai célpontot Észak-Szíriában. Ő a világ első számú vezetője. Megnyertétek neki a választásokat. Te és Leo és CJ. A háttérből az Egyesült Államok elnökét is irányítják. Provokálni fognak. Alig várják, hogy mondj valami sért. Nyugi, azt várhatják. Abban egyetértünk, hogy a katonai csoportok fenyegetést jelentenek. Nem az az elsődleges célunk, hogy az amerikai népet szolgáljuk? Az elnök emberei. Többszörös Emmy és Arany Glóbusz díjas sorozat, amely meghódította az egész világot. Kedd esténként a Duna Televízióban. Végignézte apja halálát.
Nem bocsátok meg, és nem felejtek. Beleszeretett az ellenség lányába. Ígérd meg, hogy jövő héten eljössz. Semmi sem tarthatna vissza. Meg kellett harcolnia a szerelméért. De... Az enyém leszel. Ezt a háborút a családok az utolsó emberig vívják. A királynőjüknek neveznek. Én öröklöm majd ezt az egész erőszakbirodalmat. Az elveszett égkövek titka. 2 részes romantikus angol tévéfilm csütörtökön és szombaton este 8 órakor a Duna Televízióban. Volt idő, mikor bármit megadtam volna, hogy melletted legyek. Megszabadítjuk telefonját 20% feleslegtől. Az új Standard Plus díjcsomaggal még a Tele2 standard alacsony tarifáinál is 20%-kal kedvező percdíjjal hívhat minden belföldi vezetékes számot csúcsidőn kívül. Tele2. Telefonáljon kevesebbért. Nézzék a Duna Televízió autonómia csatornáját élőben a Duna Televízió honlapján, az interneten is. Legyen ön is autonóm néző. Ne feledjék, www.dunatv.hu/autonómia. 2 TV egy portálon. Ne csak nézze, olvassa is.